Veszcsik Vilmos élelmiszeripari szakközépiskolai szakiskolának a kollégiumában. Ismergettünk meg 2001. szeptemberében, iskola kezdésnél. Igazából először szimpatikusok voltunk egymásra, de már akkor éreztük, hogy valami vibrál köztünk. Szemeztünk egymásra, tehát ami a fiatalokkal ilyenkor. Tehát én sem voltam még 18 igazából, ő is nagyon fiatal volt. Tehát beszélgettünk, de csak így futólag 2-3 perceket, és akkor szeptember 18-án neki névnapja van. Akkor vettem neki egy szál vörös rózsát, és az ő szobájába, az ágyára becsempésztem az egyik hölgyel, szobatársával, és igazából ő nem tudta 2-3 napig, hogy kitől is kapta, és tehát így alakult minden, és akkor szeptember 24-én este 7:30-kor az egyik ilyen társalgó teremben ott csattant el az első csók. És azóta mondhatom, hogy sem szünet, sem pedig olyan óriási törés nem volt a kapcsolatunkban, amit nem hozhattunk volna helyre. És ez most édestova már lassan 8 éve ez így működik, és nagyon jó, és azután is úgy, szerintem most már egyre jobb lesz, tehát ezt nagyon szerettük volna ezt a lakodalmat, és ezt ketten oldottuk meg az egészet, hála Istennek, igaz, hogy kaptunk segítséget hozzá, de ez a kitartás és ez a fegyelem, meg szolgalom, ez mind a kettők részéről meg volt ebben. Mi fogott meg, Laci van? Hát, hogy is mondjam, a szép szemed, az órod. Kezdetektől fogva figyelmes volt. Nem volt az a nyomulós típus, úgymond, hanem tényleg úgy kaptam tőle azt a rózsát is, szeptember 18-án legelőször, hogy szerintem mi még 2 szót se váltottunk, akkor csak szemeztünk egymással. Na? Ez már nagyon megfogott benne, hogy ennyire romantikus típus. Szeretnénk eljutni Nászútra, azt még nem tudjuk pontosan, hogy hová, de mindenféleképp tengerpartra szeretnénk menni. Családalapítás, majd néhány év múlva. Először is a biztos anyagi hátteret kell megteremteni ehhez, és akkor utána mehetünk sorba szépen, először szeretnénk házat, majd gyereket, de természetesen, hogyha előbb érkezik a gyerek, akkor utána lesz házunk, ezért kell úgy gondolni.